Reggel 5 óra van, turisták gyülekeznek egy kirándulásra. Mikor? Reggel 5 órakor? Mi ugrasztotta őket ki az ágyból? Yes! Ez az úszópiac Kantóban. Valóban egy nagyon érdekes látványosság. Képzeljük el, hogy a vidékkereskedői nagyobb hajókon felhozzák a terményeket a nagyvárosba. Beúsznak a Mekong egy csendesebb mellékágába, majd az áramlattal szemben lehorganyoznak. A piros nyílra jelölt hajók a turisták hajói, akik már ilyen kora reggel itt közlekednek. A zöld hajók azok pedig a kiskereskedők hajói, akik vagy bevásárolnak a nagy hajókon, és viszik a terményt a piacra, vagy pedig megpróbálnak valamit eladni a turistáknak. Baloldalt láthatjuk a lehorgonzott nagy hajókat. Hirtelen megjelenik egy kisebb csónak, és megpróbálnak valamit eladni a turistáknak. De senki nem vesz semmit, a kis csónak elkötött. Yeah, they had a lot of clothes, but they don't sell clothes. Yeah. And now I have a question for you again. What they sell this thing, but they have different things. Yeah. Yeah. If you see some stick-on at the head of the pole, they sell the loop, they have the loop. Dry the floor, like that you can see. Yeah. The small children, yeah, even the small children, Az előző csónak balról próbálkozott, nem sikerült neki, most egy másik csónak ugyanezt megteszi jobbról. Nézzük meg, hogy ez a piaci kopa valójában milyen sportos és milyen komoly hajózási szaktudással kell neki rendelkezni. Képzeljük el ugyanezt a nagy sarnokban, mit jelentene ugyanez a sportos mozgás. Kínálja a termékeit, miután senki sem vesz, eloldozza a csónakját, és szép lassan újabb turistahajót keres. What did you think about the local people like what do you think? They not eat, but they free. Yeah. Okay, if you like, you can taste. You can taste. If you like. Figyelem, újabb támadás jobbra. Ez a hölgy már újabb fegyvereket vett be, például fellemeli valamelyik főzőerőnyt fedel. Kár, hogy nincs illatrögzítés ebben a technikában. Elképesztően finom illatok terjengenek a Mekong felett. Csak azért nem vásárolunk, mert félünk attól, hogy a vizet a Mekongból merítették. Mivel senki nem vásárol, a hajó megint tovább megy, itt is megfigyelhető, hogy milyen izomerő és milyen sportos mozgásra van szüksége egy mekongi kopának. Yeah, they buy the watermelon from the people and they bring to the red carpet for the retailer. Can see Bruder? Do you like Bruder? Elfelejtettem mondani, hogy január 14-e van. Nézzük meg, hogy január 14-én a Mekongon milyen félelmetes gyümölcsválasztékot kínál egy kereskedő. Legalább a fele lenne meg ennek otthon ilyenkor. Ezért mondom, hogy fele, mert ezeknek a gyümölcsöknek legalább a felét én még sosem láttam, és nem is ismerem őket.
Figyelem, most elmegyünk egy dinnye nagykereskedő hajója mellett. Januárban ennyi dinnyénál. Látható a következő hajó majd egy magas pózna. Mindenki egy magas póznára kitűzi azt a terméket, amit nagy mennyiségben áll. Now you can see the sunrise. And this is the beautiful vision for everybody to enjoy the paragliding trip. I can say to you, A vietnámi emberekre az jellemző, hogy sohasem adják fel. Ez a kopasra, így jobbról most újra támad. Nézzük meg, hogy milyen kedvesen kínálja a portékáit. Annyit elárulok, hogy végül is 2 indonész turistát sikerült neki megfőznie, és nagy mennyiségű rambutánt adott el neki. Én ezt csak nem ismertem, nekem utána megmutatták, egy ilyen szúrós héja van, föl lehet rontani, és egy kb. Olyan, mintha egy szilvát vennék a számba, és le kell vágni a húsát magjáról. Igen, ez volt tulajdonképpen a bevezetője ennek a kis filmnek, melynek 2 aktualitása van. Az egyik az, hogy én 1974-ben egy évi katona voltam Dél-Vietnámban. Néhány kép itt ezt majd mutatni fogja. Da Nangban állomásoztunk. Itt egy iráni tábornokkal találkoztunk éppen. Itt dél-vietnámi Viet Cong katonatisztekkel dolgozunk együtt. Ez a saját belső életünket mutatja. Az egyetemtől váratlanul kaptam egy kiküldetést Can Tho-ba. Saját pénzből kiegészítettem az utazást, és elrepültem még Da Nangba, majd Hanoiba. Erről szeretnék most nektek beszámolni. Szakmai szempontból a konferencia közepesnek volt minősíthető. Szerencsém volt, beadott előadásának, a konferencia legjobb előadásának minősítették, ezért kaptam egy oklevelet is. Ezután minden egyetemi vezetővel tulajdonképpen eredményesen tudtam tárgyalni, javasoltam, hogy alakítsunk ki előbb oktatói együttműködést, mert később ez menjen át hallgatói együttműködésbe is. Meghallgatták a javaslataimat, udvariasan azt mondták, hogy tanulmányozzák és meg jelentkeznek. Mi van az udvariasság mögött, azt nem tudom, de bízunk benne, hogy ennek lesz eredménye. Aki egy konferencián kapcsolatokat szeretne építeni, annak tudnia kell, hogy a kapcsolatépítés az legjobb terepe a fehér asztal. Ezért szervezték a rendezők ezt a gálavacsorát, ami egy hajón volt. Ez a hajó vacsora közben egy körutazást tett a Mekongban. Láthatjuk a vietnámi kulinária jellegzetes sorrendjét. Ez nem olyan, mint a magyar. Nem arról van szó, hogy előbb levest teszünk, aztán utána különböző fogásokat, hanem fordítva. Előbb különböző fogásokat teszünk, aztán utána hoznak egy ilyen főzőberendezést, és megfőzik a vietnámi tésztalevest, vagy nudl levest. Ez a nudl, ez egy hosszú vietnámi tészta, ez a rizsből készül, de mellé elképesztő mennyiség bizancét beleraknak. És amikor ez megfőtt, akkor ezt ilyen kis kelyhekbe széttálalják, sűrű tartalmú ez a leves, és ezt a belső tartalmú pácikákkal ki kell venni, mert utána a kanállal a maradék levest kikadamozni. Utána jöhet valami deszert. Nagyon hálás vagyok a Corvinus Egyetemnek, hogy lehetővé tette 2 felvétel egymás mellé másolását. Az egyik, ez a fenti kép, ez 1975-ben készült a Da Nangi China Beach-en, vagyis a kínai strandon. Utána elindult egy felvétel, ez már idén, januárban készült, és óriási ajándék az életnek, hogy 2-szer is megfordulhattam ezen a csodálatos helyen. Elmondok a történetet, az akkori háborús viszonyok között ez volt a békeszigete. Itt nem éltek,
Ez nem volt stratégiai jelentőségű hely, itt nyugodtan lehetett strandolni, piknikezni, beszélgetni, és mi rengeteget beszélgettünk arról, hogy ebből a csodálatos városból, ha békén mindent tudnánk csinálni. Ha rápillantunk Danang térképére, akkor látjuk, hogy tényleg egy ideális helyzeti város. Van benne egy nagy folyó, amely hihetetlen jó skyline, vagy rakpart, városcentrum kialakítására ad lehetőséget. Van neki egy tengerpartja, és amit itt a térképen nem láthatunk, ez a város Vietnám egyik központi fekvésű városa, és közel van két olyan nagy jelentőségű turisztikai centrumhoz, mint Hoi Anhoz. Hoi An csodálatosan szép kínai város, 30 km Danangtól délre, és közel van Huéhoz, amely kb. 70 km-re északra helyezkedik el a régi császárvár. Tehát ha valaki Danangba megérkezik, és utána egy-két kirándulást tesz a környéken, akkor gyakorlatilag az egész vietnámi valóságot a maga legszebb voltában tudja élvezni. Akkoriban itt, mint ez a kép is mutatja, ilyen rendkívül nyomorúságos menekült táborok voltak, hallatlan zsúfoltak, óriási nyomor. A legszebb turisztikai látványosságok helyén katonai táborok, amiket nem lehetett megközelíteni. Egyetlen szép hely volt ez a bizonyos kínai part. Egy dolgot elmondhatok nektek, amit mi akkor elképzeltünk, azt a Vietnámban elmúlt 40 évet megvalósították. Danang pont az a középméretű város, amelyik élhetőnek tűnik, és azokat a turisztikai idegenforgalmi látványosságokat, amelyek ahhoz kellene, hogy ide vonzzák a Vietnámba látogató személy, amiket megvalósították. Ennek legeklatánsabb példája az a skyline, ami a Sárkányhídról tárul fel nekünk napközben. Nagyon szép az a híd maga is, kár, hogy ezt nem tudtam jól lefotózni a nagy méretek miatt, de a város mindkét partján most már emelkednek a toronyházak, a magas házak, eltűntek a rendkívül látványomború nyomornegyedek, eltűntek a katonai létesítmények, újabb hidak épültek, annak idején csak ez az egyetlen híd volt Danangban, azóta most már van 4-5. És kiépült a rakpart. Igaz, rakpart jelenleg mindenféle japán, vagy koreai, vagy egyéb ázsiai cégeknek a óriás plakátjai vannak tele, de azért már látszik a kialakult panoráma. És különösen szép ez a panoráma éjjel. Amikor éjjel ide érkeztem, akkor szó szerint földbe gyökerezett a lábam, és könnyes lett a szemem. Hiszen megvalósult egy óriási álom, amit mi annak idején elképzeltünk. Ezért csak gratulálni tudunk a vietnámiaknak, és azok, akik ezt meg tudták valósítani, azok mindenben nagyon fényes jövő elébe néznek. Elmesélem egy danangi kalandomat. Elhatároztam, hogy megkeresem a volt szálláshelyet. Ez elképesztően nehéz feladatnak bizonyult, hiszen egy teljesen kicserélt városba érkeztem.
Kerestem azt a piacot, ami a tájékozódási pont volt, de azt lebontották. Hatalmas forgalom, megújult épületek, házak. Hát hogy lehet ezt ilyesmit megtalálni? Már feladtam, amikor teljesen váratlanul egy kávézóba tévedtem be, ahol elővettem a térképemet, és elővettem a mobiltelefonomat, és nézegettem az abban betáplált 74-es felvételeket. És akkor egyszer csak hirtelen észrevettem valamit ezen a felvételen. Nézzétek meg ti is, ott van a cím, Pasteur utca 3. Hát Pasteur az egy nagy ember volt, valószínűleg nem nevezték át az utca nevét. Hívtam a pincét, és bemutattam neki, és kérdeztem, hogy tudja, hogy hol van ez a ház. A pincér nem jól tudott angolul, de elvitte a telefont. Egy perc múlva kilépett egy nagyon jól beszélő hölgy az étterem hátsó részeiből, és megmutatta egy ház, pont ott van, sépen vele, szembe. Látjátok, itt ez be is jövő. Meg volt akkor a tájékozódási pont, semmi más nem kell csinálni, mint átmenni ezen a ház elé. És ott voltam a Pasteur utcába, ahol a korábbi szállás volt. Mondanom se kell, hogy ez az utca teljesen más volt. Teljesen más volt. Ez egy kis alvó utca volt, nem is volt egész szépen aszfaltozva, poros volt, nyugodt volt, mert senki akkor benne. Nézzétek meg most, hogy néz ki. Innentől a következő lépés, hogy elmentem nagyjából abba a kereszteződésbe, ahol véltem a saját szálláshelyünket. Ott egy modern iskola épület volt a sarkon, bementem, elkezdtem mutogatni a szállás helyünknek a fényképét, amit természetesen 40 évvel ezelőtti fénykép volt. Senki se tudott angolul, de aztán ugye ez iskola volt, azért hívtak ilyen diákokat, és végül egy iráni diák, jól kiderült, hogy azt tud angolul, elmondtam neki a problémámat, megmutatta valakinek, Vietnámul elmagyarázta, nagy csődület támadt a készület körül, végül aztán egy öreg biztonsági őr és bácsi hirtelen rámutatott a szomszéd házra, hogy ez az a szálló. Akkoriban Hongkong Hotelnek hívták, most már nem Hongkong Hotel, most Danang Hotelnek hívják, és egy egycsillagos szálloda. Megmutattam a tulajdonosnak a képet, aki szintén felismerte a szállodát, és nagy barátsággal fogadott, és még a saját szobámat is. Too bad. No friends. Ezt az érzést. 40 év után itt vagyok a saját szobámban. Ennek a kis történetnek aztán további pozitív fejleményei is lettek, mert mint kiderült, az a hölgy, aki angolul tudott az étterembe, az a Danangi Egyetem munkatársa volt, és sikerült másnap bejutni a Danangi Egyetem lektor helyetteséhez, és tudtunk beszélni egy jövőbeli együttműködés lehetőségéről. Amikor Geri barátomnak elmondtam ezt a történetet, azt mondta, hogy téged nagyon-nagyon szeretnek a vietnámi istenek. Most Danang után kíséreljük meg az első összefoglalást. Ez nem csupán élménybeszám, ahhoz túl sok munka van benne. Miközben ezt a kis filmet csinálom, valójában én újra élem az utazást, és újra gondolom minden egyes pillanatát. Az anyag gyűjtése közben mindig két kérdés izgatott: mit tett Vietnám az elmúlt 40 évben, és milyen irányba fejlődik. Az első kérdésre azt tudjuk mondani, hogy óriásit lépett előre, és jó irányba. Megszűnt Ázsia nyomornegyedének és bordélyházának lenni. Nem láttam koldust, nem láttam hajléktalant, nem láttam nyomorgó embereket. Nyomornegyedeket például nem láttam. Mindenki teszi a dolgát. Élhető, fejlődőképes országgá vált.
Tehát azt is kimerem mondani, hogy a kommunista párt itt élt a megszerzett hatalommal, és megalapozott egy későbbi fejlődésnek. A jelenlegi fejlődésük 10 év óta évi 6% reál értelme. Mint minden fejlődésnek, ennek is vannak árnyoldalai, és én erről majd később beszélni is szeretnék. Most azonban nem ilyen hivatalosan folytatnám, hanem mutatnák egy-két kis színes dolgot, ami erre az országra érdekes módon jellemző. Aztán utána visszatérek ezekre az alapvető kérdésekre is. Az első ilyen színes látnivaló a vallásosság. Ha szép templomot akarsz látni, akkor utazz Vietnámba. Minden templom fel van újítva, csodálatos szépségükben ragyognak. És mindez egy nagyon szabad vallásgyakorlással párosul. Az utcán láthatóan gyakorolják a hívők a hitüket. Mindjárt látunk egy iskolát, ahonnan áramlanak ki az úttörő nyakkendős gyerekek, közvetlenül az iskola mellett pedig egy pagoda működik, ahol a hívők az utcán is példát mutatnak az úttörőknek. Ez egy olyan látvány, ami nagyon meglepi a volt kelet-európai kommunizmushoz szokott szemlélőt, ahol a vallásgyakorlás nem volt ennyire megengedett. Itt ebben a templomban a laptopon nyilván nem az imádságot gyakorolják, hanem a belső hitéletüket menedzselnek. Egyébként ezek a templomok működnek, nagyon szépek a szertartások, órákig el tudtam volna hallgatni a buddhista szerzetesek imádkozását. Vietnám nem elég gazdag ahhoz, hogy állampolgárinak megbízható tömegközlekedést biztosítson. A tehetősebbek azon már vehetnek egy kis motort, amelynek általánosan elterjedt neve a Honda. Itt a Honda szó gyakorlatilag átment a motor szinonimájába. Mivel a taxi drága, ha valaki el akar jutni valahová, az csak kis motorral teheti. Ezért aki teheti, Hondára ül, legyen akár hivatalnok, farmer, diák, apáca, iskolából gyerekeit hazahozó édesanyja, stb. Az eredmény zümmögő, hangos, véget nem érő és mindent beterítő Honda folyam. Ez nem kevés problémát okoz a járókelőn. A járgát Vietnámban, különösen Hanoiban, ugyanis nem arra használják, hogy járjanak. A járda vagy hónaparkoló, vagy elárusítóhely. De a gyalogos gyakran az úttestre kényszerül. Ha valaki Vietnámban valahova el akar jutni, előbb-utóbb rákényszerül arra, hogy belépjen ebbe a Honda folyamba. Azaz lelépjen az úttestre. Hiába van felfestve a zebra, a Hondák sehol nem állnak meg. Azok mennek, mennek és mennek. Mit tehet ilyenkor a gyalogos? Egy darabig áll az út szélén, én is ezt tettem, és figyeltem, hogy boldogulnak azok, akik át akarnak menni az úttest másik oldalára. Ennek alapján egy stratégiát dolgoztam ki, révén, hogy egy stratégiát mondhatok az egyetemen. A stratégiám a következőképpen hangzott. Határozottan indulj el, lassan, kiszámítható iránnyal, ne állj meg és azon ne változtass. Eközben mélyen nézz a közelgő Hondás szemébe. Megjegyzem, néhány szem, nagyon szép, fekete szem. Folytatom a stratégiát. Izgulnod csak akkor kell, ha a Hondás hátra néz vagy telefonál, mert akkor esetleg nem tud elkerülni. Valójában, mivel nem akar téged elütni, el fog kerülni. Ez volt a stratégia vége. Most bemutatom a stratégia megvalósítást Hanoiban. Figyelem, figyelem, megrázó felvételek következnek. Indulok. Ne felejtsük el, a zebrán megyek. Már nincs sok hátra. Túléltem. Most nézzük, hogy adja ezt elő egy kismama a gyerekkocsival.
Valamelyik nagy stratéga azt mondta, ha valamit nem tudsz legyőzni, akkor állj az élére. Hát magam is ezt tettem. Mivel a hondásokkal szemben nem boldogultam, ezért magam is hondás lettem. Igaz, csak a hátsó ülésen. Nagyon jó döntésnek bizonyult. Először is egy nagyon jó barátot tettem. Szebb. Ez a fiatalember hihetetlen kedves volt, és segítőkész. Látható, hogy jó barátságba keveredtünk. A másik tény, Hondáról sokkal szebb volt az ország. Nem emelkedett egy fal köztem és a környezet között, itt például egy piacot mutat meg a barátok, és láttam a vietnámi valóságot. Vietnám egyébként egy érdekes ország, az útjaira telepszik. Mindenki valamit el akar adni, ezért, ha van egy háza, akkor az út felé építi, és valamelyik részét kinyitja az útra. Vagy egy bolt, vagy egy pihenőhelység, vagy egy raktár, vagy egy műhely, de mindig az utcára fordulnak, pont szembe az európai gyakorlattal. Mi ugye pont el akarunk fordulni az úttól, mert azt bűzösnek, szemetesnek, hangosnak tartjuk, hát a vietnámiak pont ellenkezőleg. Mindenben az útra koncentrálnak. Most ezt a képet csak a Hondáról lehetett igazán élvezni. Jobb oldalt itt mindent a Mekong folyónak az egyik mellékágát látjuk, amely festőjen koronázta ezt a Honda utat. Mellesleg ez néha nem volt izgalommentes út, de azért a barátom nagyon jól tudta kezelni a motorját. Ha már szóba került a Mekong, akkor nézzük meg az egyik legnagyobb ágát, ami Kantónál látható, most itt a térképen bejelöltem, ott fogunk átmenni egy nagy hídon. Ez Dél-Kelet-Ázsia legnagyobb hídja. 2,4 km hosszú. Építése közben egyszer összeomlott, sok ember halálát okozta. A hivatalos magyarázat rátolta a felelősséget a japán beruházóra. Persze vietnámiak másképp értelmezik ezt a kérdést. A főfelelősnek korrupciót tartják, meg azt, hogy kirobták az építkezésnek hídból az anyagot. Most azonban nem fog leszakadni a híd, mert itt bal oldalt látunk egy kis szűzanyaszobrot, és ez meg fog bennünket védeni. Vietnámi autóbuszokban mindig van egy ilyen istenszobor, vagy egy Buddha szobor, vagy egy szűzanyaszobor, és ezek őrzik az utasok biztonságát ebben a meglehetősen kaotikus közlekedésben. Lassan felérünk a hídra, és bal oldalt kibontakozik a legnagyobb ág. Én kettőt láttam a Mekong ágai közül, mind a kettő nagyobb volt, mint a Duna. Elnézést kérek, hogy ilyen az idő, de hát ezt nem én rendeltem meg, ezt a sors hozta. A folyóról mondanék néhány szót. Ez a nagyság, ez a száraz évszakra jellemző nagyság. Tehát most a száraz évszakban vagyunk, és kevés a víz a Mekongban. Amikor sétáltam a partján, akkor egy sajátos érzésem volt. Lehet, hogy ez túlzottan személyes, de nekem az volt az érzésem, hogy túlzottan, idézőjelben mondva, sáros a vize. Mit értek ez alatt? Nagyon úszadékos volt, nagyon sok mindent vitt a víz, és szinte csordultig volt telítődve. Nem egy tiszta, átlátszó víz volt. Ez érthető, ez a hatalmas vízfolyás itt lelassul, és lerakja a hordalékát. És évente több kilométerrel növeli a vietnámi szárazföldet. A szállodámból kilépve Hanoiban ez a kép fogadott. Itt jól látható, hogy jobb oldalt megérkezik egy Honda, megrakva áruval, hogy ezt utána a hondás lepakolja a járdára és árulni kezdi. Nem ő az első.
akik korábban érkeztek, már kipakolták a halat, ez egyébként egy hanoi húsbolt, ha jól megnézzük. Amott egy sorsjegyárus, majd később egy zöldséges. Az volt az érzésem, amikor kijöttem a szállodából, hogy a piac utcájában foglaltunk szállást. A másik oldalon ugyanez a látvány fogadott. Látjuk, itt jön egy virágos lány, valahol le fog állni, mert van neki egy helye a járdán, lepakolja a virágokat és árulni kezdi. Úgy szemben megint gyümölcsöt árulnak, itt megérkezett egy lány a káposztás bicikliével, és megkezdi a káposzta árulását. Utána természetesen érdekes élményben volt részem, mert azt hittem, hogy csak ebben az utcában van ilyen piaci tevékenység, később akárhova mentem Hanoiban, mindenütt árultak valamit. Valójában az egész város egy nagy piac. Nem csak én kerültem a piac utcájába azzal, hogy véletlenül egy szállodát kiválasztottam, akárhol választottam volna, minden piacot találtam volna. Hanoi egyébként egy turisztikai látványosság. Akárhova megy az ember, mindenütt ezt a keleti bazárt, ezt a zsidvásárt látja. Egyébként az emberek nem szeretik, ha fényképezik őket, de azért megbocsátottak nekem. Soha senki egy rossz szót nem szólt. Ez a vietnámi hússüt például, van neki ilyen 2 lapátos rostja, és aztán beleteszi a húst, és forgatja a tüzet. Szembe vele meg egy halasbolt. Itt egy halaskopet. Látjuk, hogy minél később sétálunk a városba, annál minél nagyobb körben sétálunk a városba, és minél később, annál több ilyen nyitott boltot találunk.